Szia, Zsófi vagyok. A következő mesét neked küldöm a KNTH Gyógyvarázs Mese Doktorok programon keresztül. Kívánom, hogy gyógyulj meg mielőtt. Fazekas Anna, öreg néne őzikéje. Mátra alján, falu szélén, lakik az én öreg néném. Meleg szívű, dolgos derék, tőle tudom ezt a mesét. Őzgidácska, setes uta, rátévedt az országútra. Megbotlott egy kidőlt fába, eltörött a gidalába. Panaszosan sír szegényke, arra ballag öreg néne. Ölbe veszi, megsajnálja, hazaviszi kis házába. Ápolgatja, dédelgeti, friss szénával megeteti. Forrásvízzel megitatja, mintha volna édesanyja. Cilicica, bodri kutya, mellé búvik az ugolyba. Tanultak ők emberséget, nem bántják a kis vendéget. Gyorsan gyógyul gidalába, elmehetne az őzbába. Vidám táncot elejthetne, de nincs hozzávaló kedve. Barna szeme bús szomorún, csünga távol hegykoszorún. Reggel bíbor napsugarak játszanak a felhő alatt. Esti szellő ködött kerget, dombok, lankák üzengetnek. Vár a sarjú gyenge hajtás, gyere haza gida pajtás. Könnybe lábad az ősz szeme, hely, nagyon is visszamenne, csak az anyja úgy ne várná, csak a nénét ne sajnálná. Éjjel-nappal visszavágyik, hol sejem, fű, puha pázsit, tarka mező száz virága, ősz testvérkét hazavárja. Ahol mókus ugra-bugrál, kopácsol a tarka harkály, vígan szól a kakuk hangja, bábot cipel a szorgos hangja. Várja patak, várja szellő, kék-ég alján futó felhő, harmadgyöngyös harangvirág, vadárvácskák, kékek, lilák. Öreg néne megsiratja, vissza, dehogy mégse tartja. Kiki lakjék hazájában, őz erdőben, ember házban. Kapuig is elkíséri, visszatipeg öreg néni, és integet, amíg látja, éj boldogul őzgidácska. Lassan lépdel, csendben ballag, kattan ajtó, zörren ablak, onnan lesi öreg néne, kis gidája visszanéze. Haszontalan állatkája egyre jobban szaporázas, oly gyorsan, mint a villám, fenterem a mohos sziklán. De a tetőn, hegygerincen megfordul, hogy búcsút intsen, íg ágyon rét kicsi csalit, s mint a szél eliramodik. Nyár elröppen, levél sárgul, lepereg a vémbük fárul, hóborul már házra rétre, egyedül él öreg néne. Újra kihajt fű, fa, virág, nem felejti a kis gidát, fordul a föld egyszer-kétszer, zörgetnek a kerítésen. Kitekint az ablakrésen, ki kopogtat vajon éjjel, hold ragyogja be a falut, kitárja a kicsi kaput. Ölelésre lendül karja, kis gidácska meg az anyja, áldogálott, beereszti, szíve dobban, megismeri. Őzmama lett a kis gida, az meg ott a gida fia, eltörött a melső lába, elhozta hát a kórházba. Hogy szemével kérve kérje, gyógyítsa meg öreg néne, puha gyolcsba bugyolálja, ne szepegjen fiacskája. S köd előtte, köd utána, belevész az éjszakába, gida lábát kéz kezébe, veszi lágyan öreg néne. Meg is gyógyul egy-kettőre, felbiceg a dombtetőre, s mire tölgyről lehullamak, a kicsi bak hazaballag. Mátrai falu széle, kapuban ül öreg néne. Nincs egyedül, miért is volna? Ha fú, ha fagy, sok a dolga. Körülötte gidák, őzek, látogatni eljönnek, télen-nyáron évről évre, fejük hajtják az ölébe. Falu népe is szereti, kedves szóval becézgeti, öreg nénét és azóta így nevezik őzanyóka. Piros pipacs, szegfű, zsája, virítháza ablakában, nagy köcsökben, kis csuporban, szivárvány szín, száz csokor van. Egyiket Gál Péter hozta, másikat meg Kovács Julcsa, harmadikat Horváth Erzsi, úttörő lesz valamennyi. Vadvirágnak dala párja, ének szótól zeng a háza, oly vidám a gyerek nóta, nevet,
sír is őzanyóka. Mátra alján, falu szélén, lakik az én öreg néném, meleg szívű dolgos derék, mese őrzi arany szívét. Gidára vár sós kenyérke, kalács cipó, apró népre, egyszer te is légy vendége, itt a vége fuss el vére.